太陽に灼熱の拳せいやせいや汗が飛ぶ苦しみ貫く男の意地を視力を尽くし今も飛ぶ空手の道に命をかけて心身錬磨の荒波を胸ぐら突き刺し一撃聖剣己を叩いて足を行け A fődiktósról jelenleg úgynevezett kihongyakorlatokat mutat be. Ezek az alapgyakorlatok, amelyekkel a küzdelemre készülnek fel a versenyzők, illetve tagok.涙と血潮がはじけ高く高く土を蹴る若き獅子よ牙をむきちぎれぬ絆で思う呼べ水平線から日が昇る幾多の痛みを解き放って海に向かって息吹を吐けば強き心に夢宿る新極真新極真新極真風が吹く新極真新極真新極 Jelenleg a gyermekcsapatunk mutatja be az alapgyakorlatokat, amit ugye kihonnak nevezünk. Ez nagyon jó gyakorlatok arra, hogy a küzdelem során későbbiekben használt ütéseket, rugásokat, védéseket gyakorolják, és megedződjön ehhez szükséges izomzat, illetve fejlődjön a koncentrációs készség. Ezek a gyakorlatok a gyermekeknek úgymond fejlesztik a kitartását is. Ez az elején még nem annyira lelkesítő, mint később, hogyha látják a küzdelmeket, viszont feltétlenül szükséges ahhoz, hogy felkészüljenek arra, amikor már élesben fog menni a küzdelem. Most a legelsőként gyakorolt küzdelem alapgyakorlatokat mutatják be az apróságok. Következőben egy formagyakorlatot láthatnak, ami egy elképzelt küzdelem gyakorlatilag. A közben előfordulható az összes védés, rugás és mindenféle irányban létrejövő támadásokat, védekezéseket, rugásokat láthatják.
úgynevezett egylépéses küzdelmeket láthatják. Ezeket már régebb óta az edzésekre járó karatékák mutatják be önöknek. Az Ippon Kumite egyfajta átmenet az alapgyakorlatok, illetve az éles küzdelem között. Itt már van ellenfél, aki visszaüt, visszarúg, védekezik, elhajol, tehát sokkal életszerűbbé válnak a gyakorlatok. Fontos közben az egymásra figyelés, hogy ne okozzanak sérülést, illetve megtanulják azt, hogy milyen, amikor ott ténylegesen egy ellenfél van, akit le kell győzni. Közben jól látszik, hogy az övszínek, az övfokozatok növekedésével mennyit fejlődnek a technikák is. Ugye a különböző övfokozatokkal vannak megjelölve azt, hogy ki hol tart a tudásában. Amennyiben valaki kedvet érez, hogy csatlakozzon közénk, a felnőtt csapat hétfőn és szerdán a Városi Sportcsarnokban tartja edzéseit fél 6-tól, a gyermekcsoportunk pedig a Várkerti Iskola tornatervében kedden és csütörtökön 16:30-tól. A következőkben ismét egy formagyakorlatot, a skínókat átláthatják.
következőkben küzdelmeket láthatnak, hiszen a Kyokushin karate az életszerűségre törekszik. Ezért a gyermekek már kiskoruk óta felkészítjük arra, hogy az életszerűen használják a tanult technikákat. Jelenleg Balogh Botond és Varcz Barnabás mutatja be. Ők a gyermek 2-es korcsoportban versenyeznek. Itt a versenyeken még testvédő, lábszárvédő, illetve fejvédő is védi a gyermekeket az esetleges sérülésektől. Következő korcsoport a serdülő korcsoport, őket most Vancsák Dávid és Novák Márton képviseli. Ők már versenyeken is kevesebb védőfelszereléssel lépnek fel. Itt most nem sorakoztatunk fel minden védőfelszerelést, hogy lényegesen látványosabb a küzdelem. A következőben mutató Donka Péter és Lucki Zsolt mutatja be, ők a felnőtt korcsoport versenyzői. Itt teljes erővel mehetnek ütések, rugások testre és combra, és a fejre érintőlegesen. Mint már mondtuk, Lucki Zsolt válogatott kerettagunk, és 3 hét múlva utazik Azerbajdzsánba az Európa-bajnokságra, ahol képviseli a Phoenix Dozsót. És Magyarországot. És mindketten a nyáron fogják megpróbálni az fekete övet, az első dant, ami már egy mesterfokozat, és komoly kihívás, komoly felkészülést igényel. Most pedig egy kis mosoly, a kisebbeink mutatkoznak be. És mese keretében azt, hogy mire is jó az, hogyha az ember meg tudja védeni önmagát, és akár másokat is. A szereplők Kis Mónika, Burján Hédi, Lucki Tamás, Varcz Barnabás és Vancsák Dávid. Never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. Only shooting stars break the mold. It's a cool place, and they say it gets colder. You're bundled up now, wait till you get older. But the media man begs to differ, judging by the hole in the satellite picture. Hát valahogy így születnek a hős megmentők. The water's getting warm, so you might as well swim. My world's on fire, how about yours? That's the way I like it, and I'll never get bored. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. Most pedig önvédelmi bemutatót láthatnak Simon József és Simon Viktória.
Szécsi Simon Viktória édesapa és lánya. Viki az édesapja példáját követve kezdett el karatézni, és mint az ötfokozaton is és tudásban is láthatjuk, utolérte édesapját. A következőkben ismét egy formagyakorlatot és annak értelmezését láthatják. A formagyakorlatot a klub 3 legmagasabb öves mestere mutatja be, illetve Sian Schwarz Robert értelmezi majd a gyakorlatokat. Mestereink most bemutatják a formagyakorlatot magát, illetve középen Sian Schwarz Robert az értelmezését. Azok, hogy ezek a minden irányban lévő mozdulatok, ütések, ugye már az elején mondtuk, hogy a formagyakorlat egy elképzelt küzdelem. Most látható azt, hogy milyen az, hogyha támadják is az embert közben. Tehát hogy alkalmazhatók ezek a mozgások. A formagyakorlatok az első vizsgáktól elkísérik a karatékákat vizsgakövetelményként, és egyre komolyabbakká válnak. Most következnek a leglátványosabb és a közönség által leginkább kedvelt bemutató elemek, a törések. Különböző tárgyaknak, különböző irányokból és különböző testrészekkel történő törése. A bemutató során a karatékát kesztyűt, illetve esetleges rongyokat használnak, mert volt már komoly sérülésünk abból, hogy a széttört szilánkok beleálltak a karatéka a kezébe, lábába. A törések, amik kívülről nagyon látványosak, belülről komoly felkészülést igényelnek, hiszen rá kell koncentrálni. El kell hinni, hogy igenis meg tudom csinálni, ehhez fizikai erőt kell létrehozni, tehát addig kell edzeni, amíg erre ténylegesen képessé válik az ember, és az
ember természetes félelmét, azt, hogy megsérülhetek, vagy nem sikerül, ezt is le kell győzni. Úgyhogy ez, ami így nagyon szépen mutat kívülről, és nagyon látványos, ez nagyon-nagyon sok gyakorlást és erőt kíván, testi és szellemi szinten egyaránt. Következőkben léceket törnek, van, ahol nehezítésként kettőt. És különböző testhelyzetben, tehát lehet rúgni alulról, oldalról. Ismét cseréptörés következik, kézéllel, illetve szejkennel, vagyis ököllel. És úgy látom, könnyékkel is. Gratulálok!
Aki kedvet kapott csatlakozni hozzánk, a felnőtt csoport hétfőn és szerdán fél 6-tól fél 8-ig a városi sportcsarnokban edz. A gyerkőcök pedig a Várkerti Általános Iskolában kedden és csütörtökön fél 5-től találhatóak már. Hölgyeim és uraim, a VBSK karate szakosztályát, a Várpalotai Főnix Dozsó bemutatóját láthatták. Köszönjük a figyelmet!今もとぐ空手の道に命をかけと心身錬磨の荒波よ胸ぐら突き刺す一撃再建己を叩いて明日を行け新極真新極真新極真の風が吹く新極真新